Nyugodtan és bátran, bár ennek van ára, de mégis ki kell mondanunk, hogy természetesen mi a magyar érdekeket sosem fogjuk az ukrán érdekek mögé rendelni. És nem fogadjuk el, hogy bárki ezért megsértődjön. Ezért nem fogadjuk el az ukránoknak azt az egyébként a saját szempontjukból teljesen érthető érvelését, miszerint ők most áldozatot hoznak értünk. Ez nem így van. Az ukránok semmilyen áldozatot nem hoznak most Magyarországért. Nem igaz az állítás, hogy az ukránok most éppen megvédik az európai szabadságot. Megvédik Európát vagy Magyarországot Oroszországtól. Ez nem felel meg a valóságnak. Bennünket nem Ukrajna véd meg, bennünket mi magunk tudunk a NATO-val együtt megvédeni. A mi biztonságunkat nem Ukrajna szavatolja. Nekünk egyetlen fillért sem ér meg az, ami ott történik. Nem azért segítünk, mert Magyarországnak megéri, hanem azért, hogy bajban vannak, és addig a határig, amíg az a magyar érdekeket nem sérti, egy bajba jutott népet meg kell segíteni. Ezért segítünk. De nem azért, mert ez érdekünkben áll. Ezt tegyük nagyon világossá. Ukrajnának nyújtott segítség az nem magyar nemzeti érdek, hanem egész egyszerűen egy olyan civilizált viselkedésmód, amely addig a határig, amíg nem sérti a magyar érdekeket, természetesen rendelkezésükre tudjunk bocsátani.